Hát azért vannak bizonyos meglepetések is az akváriumban. Akkor ülsz előtte, csodálod, jaj de szép, egyszer csak két pici szempár kukucskál rád, és úszik fölfelé. Csak nem a planáriára gondolsz. De a planáriára gondolok. Beszéljünk egy picikét a planáriáról. Kezdjünk is bele. Kezdjünk bele. Hát mindenki utálja a férgeket az akváriumban, pedig aztán jó párféle van, amit ugye az akváriumba be tudunk cipelni, és elrontják a látképet. Van, amelyik hasznos, van, amelyik nem hasznos, vagy nem tudod kiírtani, ilyen például a planária is. Ebben az akváriumban például, hogyha jól emlékszem, akkor a talajban deroworm van. Amikor még itt járt Clementina, akkor raktunk bele pár kis élőeleséget, és azóta tök jól el vannak a talajban, aztán amikor pucolom a talajt, vizet cserélek, pucolom a talajt, akkor mindig egy csomó szokott itt tuszkálni, és akkor jönnek a halak, aztán szedik össze, tehát ezt ilyen szinten hasznosnak tartom. Bár mondjuk a talajt azért, amikor a talajporszívózok, azért lehet érezni, hogy azért ott benne élősködnek. Vannak az ilyen piócaszerűségek, nekem az nagyon sokáig volt az otthoni akváriumomban, egyszerűen fogalmam sincs, hogyan kerülhetett bele, pedig nagyon sokáig én úgy raktam be a növényeket, hogy azokat fertőtlenítettem, de mégis sikerült beköltözniük. Egyedül, ami még nem volt, az a planária. A planáriától viszont nagyon sokan megijednek, mikor meglátják az akváriumba. Mi is ez a planária? A planária egy nagyon gyakori jelenség sajnos az akváriumokban. Esetleg halas akváriumban annyira nem is venni észre, mert azért ellecsipkednek belőle rendesen a halak. Viszont garnélás akváriumokban sajnos egy jelentős részében meg fog jelenni. Ha neked még nem volt, ne aggódj, mert biztos, hogy lesz. Ezek a kis élőlények általában úgy tudjuk megkülönböztetni a különböző kis férgektől, amit te is említettél, ami egyébként hasznos is lehet. A planária viszont nem igazán hasznos. A planáriának egy kicsit nyíl alakú a feje, innen tudjátok megkülönböztetni, illetve vastagabb is a teste, mint az általad említett élősködőjé. Ugye ez egy lapos féreg, a planária, és még ami nagyon jellemző rá, hogy azért a kifejlettebb példányokon lehet látni ezt a két pici szemet is, tényleg úgy néz ki, mint egy kis szellem. Hát ugye a planáriával kapcsolatban, amit nagyon fontos tudni, hogy azért nanohalas akváriumokban sem fogy, tehát hogyha nanohalaid vannak, akkor a planária az vígan tud szaporodni, mert nem eszik meg a halak. Tehát mondjuk, hogyha van otthon paradicsomhalad, vagy sügérféléid, azok azért összekapkodják, de ilyen nanohalas akváriumban sajnos nem. Úgyhogy csapdázni kell őket, vagy valamilyen mérget használni rá. Ami még nagyon rossz a planáriában, hogyha elkezded kiszedni, és véletlenül összenyomod, vagy ketté szakad, akkor is két kis élőlényed lesz. Iszonyatosan gyorsan tud regenerálódni, és a leszakított része is ugyanúgy egy élő planária lesz. Hát a csapdázás az nem nagyon szokott összejönni. Nekem több ismerősömnek is volt planáriája, és próbálták ezeket a planária csapdákat használni, amiben ugye a belsejébe ételt tesznek, és akkor belemászik, és rengeteget össze lehet szedni, de mégsem lehet vele kipusztítani. Nem tudom, neked a csapdázással van-e tapasztalatod? Nekem a csapdázással minimális tapasztalatom van, de kezdjük is az elejéről, hogy hogyan tudjuk egyáltalán behozni az akváriumba a planáriát, vagy mitől is lesz a planária. A planáriát legtöbbször növényel, élőlénnyel vagy élőeleséggel szoktuk bevinni az akváriumba, de ritka esetekben csak úgy hirtelen meg is terem, ahogy nem is tudod visszakövetni akár, hogy mitől is volt ez. A túletetés is lényeges szerepet tud játszani a szaporodásukban és maga az előjövetelükben is, mint a visszaszorításukban is, tehát hogyha kicsit az etetést visszafogod, akkor nagy eséllyel az ő létszámok is csökkenni fog. Tehát az etetés visszafogásával még nem tudod őket lenullázni. Amit említettél, Zsolt, a csapdázás sem rossz megoldás. Igazából, hogyha nem szeretnétek használni semmiféle szert a kiirtásukra, akkor a csapdázás is tökéletes. Kis üveg, kis edényke, és le lehet dugóval zárni a végét, és akkor kis kaját raktok a kis fiolába, és lényegében úgy működne a csapda, hogy belemászik, de kimászni már nem fog tudni. Ezt legtöbbször ilyen kis kacifántos bejutási lehetőségekkel oldják meg, amivel már ugye nem fog visszamászni nagy eséllyel a planária a talajba.
A YouTube-on egyébként találtak egy csomó videót, hogy hogyan lehet házilag is elkészíteni ezeket a csapdákat. Még azt is szokták javasolni, és videókon én is láttam, hogy kivilágítják egy zseblámpával magát a csapda részét, és akkor a fényre is oda összegyűlik a planária bele a csapdába, tehát ezzel elő lehet segíteni a csapdázást. Na, ez érdekes dolog, én ezt még nem láttam, de meg fogom nézni mindenképpen. A másik, ami nagyon fontos szerintem, itt említetted, hogy hogyan kerül bele. Sajnos nekem volt már olyan, most boltot nem nevezek meg, de volt olyan, hogy rendeltem növényeket, és a növényeknek a vízében, amiben jött a zacskóval együtt, volt benne planária. Azokat a növényeket például fel sem használtam már egyáltalán, tehát már nem is gondoltam arra, hogy fertőtlenítsem, vagy bármi ilyesmit csináltam, az ment ilyen szinten a kukába. Tehát erre is nagyon kell vigyázni, amikor rendeltek termékeket, tehát az legyen hal, növény, bármilyen dolog, ellenőrizzétek azért le azt a vizet, hogy nincs benne véletlenül planária, mert nagyon-nagyon egyszerűen le tudjátok fertőzni az akváriumot, és például egy ilyen csapdázással hetekig tart, amire sikerül végre egy olyan számra lecsökkentenetek a planáriát, ami már mondjuk el is viselhető magában az akváriumban. Így van, nagyon fontos, hogy mindig ellenőrizzétek a növényeket. Nemrégiben egy fiatalember írt rám, hogy rendelt garnélákat. Általában annyit érdemes tudni, hogy a garnélákhoz szokásba rakni kis növényt a szállítás alatt kis kapaszkodónak, hogy ne csapódjanak ide-oda a vízben a zacskónak a falához a szállítás alatt, és hát sajnos több planária volt a zacskóban, mint garnéla. Erre is érdemes odafigyelni. Ilyenkor, ilyen esetben a garnélákat bele tudjátok helyezni az akváriumba, de nagyon kell rá vigyázni, hogy véletlenül se kerüljön át planária. Ugye a planária, azt tudjuk, hogy halakra nem veszélyes, viszont a garnélákra arra hatással van a planária. Így van, főleg a kisebb garnélákra van hatással, amikor a kis újszülött vagy esetleg növekedésben lévő kisebb garnéla vedlés után egy gyengébb állapotában planária kezébe kerül, akkor ott hirtelen nem csak egy planária lesz, hanem mondjuk 10-15, és azért ők le fogják birkózni. Tehát, hogyha a garnéláidat is óvni szeretnéd, akkor érdemes nagyon-nagyon odafigyelni arra, hogy tényleg mit viszel be az akváriumodba. Beszéltünk a csapdázásról, milyen lehetőségünk van még a planáriának a kiirtására? A csapdázáson kívül még lehetőség lenne úgymond no planária, azaz planária írtó poroknak, szereknek a használata. Ezeknek a nagy többsége egyébként 100%-osan természetes alapanyagokból készül. Én nem nevezném egyébként őket gyógyszernek sem vegyszernek, meg abszolút nem. Tehát ezek természetes hatóanyagú készítmények. De azért van olyan is, ami gyógyszer alapú, tehát amiben ez az idegméregszerűség van, fennbendazolra gondolsz? Igen. Van többféle hatóanyagú no planária készítmény, jelenleg valamelyiket már nem is gyártják, ennek okát nem tudom, van szerencsére még több választási lehetőségünk is, de viszont az érdemes tudni, hogy egy ilyen készítménynek a használata sokszor kompromisszumokkal jár. Mik ezek a kompromisszumok, például kiviszi a csigáimat, vagy halakra is ártalmas, hogy van ez? Pontosan, legtöbb esetben ezek a no planária készítmények kiviszik a csigákat sajnos. Nem minden esetben jellemző, de az esetek nagy többségében igen. Most hoztál kétfajta planária elleni szert. Mi az, amiket hoztál, mutassuk be? Bizonyára többen ismeritek a Biomax gyártónak a no planária készítményét. Lényegében ez a termék van legrégebb óta a piacon, nagyon sokan alkalmazták, és ez egy nagyon kiváló termék. Úgy tudom, hogy most korlátozott a gyártása, vagy már nem is gyártják, ezért muszáj alternatívákat találnunk. Erre javasolnék egy Shrimps Forever X-It nevezetű készítményt. Ugye itt a shrimps szóból már lehet következtetni arra is, hogy kifejezetten garnélás akváriumokban van ez a készítmény javasolva. Amit még érdemes tudni minden planáriaírtóról, hogy ezek a planáriaírtók viszik a hidrákat is. A hidra pedig egy olyan kis élőlény, ami egyébként szintén veszéllyel lehet a kis garnélákra. Tehát ők például meg tudják bénítani az arra járó kis garnélát, és utána sajnos elkapják, hogyha sokan vannak. Viszont azért azt érdemes tudni, hogy a hidrákat másféleképpen is ki lehet tessékelni az akváriumból, mert ők a legkisebb változásra is érzékenyek. Tehát lehet, hogy egy nagyobb vízcserével is távozásra tudod őket bírni. Igen, a hidra csak akkor jelenik meg az akváriumodban, hogyha tényleg kitűnő a vízminőséged. Tehát ha nagyon jó a vízminőséged, a hidra megjelenik benne. Egyébként ebben az akváriumban is
voltak hidrák, úgyhogy ebben is már örültem neki, mikor megjelent, hogy hoppá, akkor most itt van a hidra, és akkor tudom, hogy akkor jó a vizem. Igen, a hidra jó vízminőségnek a jele. Ettől függetlenül ő is távozásra bírható a no planária készítményekkel, akár nem is kell egy teljes kúrát úgymond végignyomni vele, a legelső adagtól már valószínűleg el fognak tűnni az akváriumból. Az előbb említetted, hogy ez garnéles, ez csak garnéles, tehát halas akvárium, ezt nem használhatom? Ennek a terméknek a gyártója kifejezetten fölhívja a figyelmet arra, hogy halak közé nem javasolt halas akváriumba ennek a készítménynek az alkalmazása. Ennek a miértjét igazából nem tudom, mert természetes alapanyagú készítményről van szó, valószínűleg ugyanazok az alapanyagokból készült, mint bármelyik másik. Én úgy gondolom, hogy ez egy ilyen biztonsági javaslat, mint hogy minden gyógyszerre is rá van írva, hogy mit okozhat, hogy nehogy véletlen valakinek valamilyen problémája legyen vele. Én úgy gondolom, hogy ezt is nyugodtan lehet alkalmazni bármilyen akváriumba, de hogyha kifejezetten biztosra szeretnétek menni, hogy a halaknak ne legyen problémája, akkor érdemes az SL Aqua Z1 terméket használni. A gyártó nem szab meg semmiféle olyan előírást, hogy a halakat ki kellene telepíteni az akváriumból a készítmény használatakor. Az fontos, hogy egyik no planária pors sincsen hatással a garnélákra, tehát még a legkisebb újszülött garnélákat sem fogja bántani egyik készítmény sem. Beszéltünk róla, hogy a legtöbb készítmény valószínűleg ki fogja vinni a csigákat is. Ez egy új termékcsalád, nem olyan sok a felhasználója, de egy páran már használják, és igazából ebből mindenkit megkérdeztem, és mindenki visszajelzést adott arról, hogy ez az E1-es termék nem bántotta a csigákat sem. Tehát sem a halakat, sem a csigákat, és ebből például nem kell egy egész kúra, tehát itt az adagolás az egy kanál 50 literes akváriumra, hogyha jól emlékszem, és nincsen első nap, második nap, harmadik nap, tehát nem kell többször adagolni kisebb részletekből, hanem egy adagolás van, és egy hét múlva rá kell nézni az akváriumra, hogyha nincsen benne planária, akkor egy nagyobb vízcserével meg lehet oldani a továbbiakat, hogyha pedig van még benne, akkor meg kell ismételni a kezelést, és ennyi. Szóval akkor, ha ezt a terméket választja valaki, akkor inkább vegye ki a halakat, vagy csak garnélás akvárium, vagy csak garnélás akvárium, ez pedig akkor bármire lehet használni. Igen. És akkor mind a kettő, ez egy növényi alapanyagú, tehát nincsen benne gyógyszer. Természetes alapanyagú mindegyik termék, igen. És ez a tapasztalatok szerint nem bántja a csigákat. A gyártói leírásban természetesen az van, hogy figyelni kell a csigákra is, de gyakorlatilag a tapasztalatok pedig azt mutatják, hogy nincsen hatással a csigákra. Hát ugye már próbálták, és akkor ezeket a tapasztalatokat már begyűjtötted. Most ez is egy olyan dolog, hogy van, aki azt mondja, hogy nem szeretne gyógyszereket használni, idézőjelben használom itt a gyógyszert. Tehát van, aki azt mondja, hogy ő ezt nem szeretné használni, ugye akkor neki ott van a csapdázás, viszont van, aki azt mondja, hogy én bevetem a fegyvert, én is vetettem már be fegyvert a piócáimra, de az sem volt hatással sem a csigáimra igazából, se a halakra, se a garnélákra, attól függetlenül, hogy oda van írva rá, tehát a kezelésére is, hogy ezeket az alsóbrendű élőlényeket, ezeket akár ki is írthatja. Úgyhogy ezt neked kell eldönteni, hogy csapdázol, vagy pedig egy ilyen szert használsz. Hogyha ezeket a szereket használod, akkor onnantól ki fog menni belőle teljes mértékben a planária. Ha meg csapdázol, az pedig egy hosszabb folyamat, sokkal jobban türelmesnek kell lenned, amire kikerülnek belőle a planáriák, és az sem biztos, hogy 100%-ra ki tudod írtani. A vízcsere a kezelés után az nagyon-nagyon fontos. Egyrészt azért, mert az elpusztult planária elkezd bomlani az akváriumba. Ez a bomlás többlet ammóniát is adhat, ami meg már veszélyes minden élőlényre. Úgyhogy a vízcserét azt soha ne felejtsétek el, mindig olvassátok el, hogy hogyan kell ezeket használni. Tartsátok be ezeket a kezelési útmutatókat, és inkább egy ilyen kezelés után sűrítsétek be a vízcserét. Ha ilyen sima köves talajod van, akkor még lehet, hogy érdemes a talajporszívózást is bevállalni ezekben az esetekben, hogy minél kevesebb bomlás termék maradjon meg az akváriumban. Még annyit szeretnék hozzáfűzni, hogyha esetleg a kezelés elején bedurran a víz és opálos lesz, akkor az azt jelenti, hogy nagyon-nagyon sok a bomlás termék, nagyon sok planáriát pusztított el a készítmény, ekkor sajnos muszáj közbeiktatni egy vízcserét, és
Ilyenkor sajnos kiszedjük a vízből is a hatóanyagot, ezért még egyszer meg kell majd ismételni a kezelést. A szűrőbaktériumokra ez van hatással egyébként? Abszolút semmire nincsen hatással a planárián kívül jó esetben. Akkor a planáriáról ennyit. Iratkozzál fel mind a kettőnknek a YouTube csatornájára, látogassátok meg a Facebook csoportjainkat. Planáriamentes akváriumot mindenkinek. Sziasztok! Sziasztok!